Szép. Jaj, nem nyolcszon van itt őrülőségem. Hát tényleg, hogy álmodom, itt van itt a négy, a között. Így. A másikat nagyon. De smucik vagy pedig. Smucik vagy. Legyen bizonyítékot. Feleségem. Nagyon kedves azt munkálnak. Nem az volt, hogy azt de ő egészen más, mint te. Nem ennyire kult, nem ennyire finom. Nem érdekel az, hogy bor. Nem érdekel, hogy oda. Ha felolvasok egy verset, a felénél kimegy a konyhába, hogy megkötöm arra, és neked szavarnak, hogy te rám. Szavarnak, közben Finomabban. Ó, a nyosomékhoz meg szüretre, majd a lomban egyet gyorslattal jön az a majd. Hihetetlen, mint az álm. Szőke, hasad, tappítva. Ízlajban. Mondjuk, örömeit a kézbe. Részre próbálj, hogy köteményét. nem a versét kérdezem. Ó, ha te örülünk már egymásnak, jaj, micsoda, nyakal, micsoda. Jó kérdés. Egy cégnél dolgozunk, és feljött ide, Miért jött fel ide, hogy a hát ez még jobb kérdés. Hát ezt jobban tudunk ezt. Jaj, de puszta vagyok, hát azért, hogy mire hazaérkezem, kikakarítsa a lakást. A lakásnak, persze, a lakásnak. Hát miért állok, vagy miért? Hol jön? Engedelmével Maricskának fogok szólítani, hogy jársz hozzánk bárki, hogy egyet magánál alig 3 esztendően idősebb néni, és hát is Maricskának szólítom. Jaj, de legközelebb hozom magával valami ocska ruhát, mert megmondtuk a férjem köpeljében. Drágaság, Maricskának a másik szobában annyi meg beszélni van. Nem, felejteszték Maricskának a teendőit, mert gondolom, hogy óra végén azon már megállapodtatok. Ilyesmihez nem értek. Jaj, te szavár, hát miért nem kérdezed meg tőle, hogy másunk mennyit szokott kapni egy ilyen déli? Drágaságok, hát milyen percig dolgoztunk. Jókor érkeztem, na, hagyjak, hogy nem menjen, hozzogassuk el, az előszobát, addig én kipakolok. Béla, az Isten! Isten áldom meg! Hát mit akarsz, hogy mászik ebből a bőrükbe szavasztikából? Én nem vagyok hajlandó végigjátszani ezt az őrítő komédiát. Inkább hagynák, hogy
Nagyon kedvesnek tetszik lenni. A drága jó Isten, nagyon nagyságos asszonyleg, akkor rögtön családműködést kapok. És kérem a csempét is, és a folyosót is súrolja fel. Jó? Megteszem, amit tudok. Nagyon kedves, nagyon hallgató. És ott van a lépő, és aztán majd az ajtókat is most valamiért szépesen néznek ki. Ékekezni fogok, hát jaj, nem szeretnék megszólni magát, de kérem majd az ablakot is szomorúsra, és vasalja ki mondjuk a tiszta ruhát, átvasalja a szennyes. Nagyon sajnálom, de vasalni azt nem tudok. Jaj, nem baj, akkor majd az ablakokat alaposan. Nagyon ilyekvő, nagyon ügyeskedő teremtésnek látszik néha. Hát de vasalni azt nem. Azt hittem bevágom. Jaj, hogy hamarabb hazajöttem végre. Hát ki sem tudom mondani, hogy mit szóltál. Annyira örülök. Máskor úgy el szoktam fáradni a sok házmunkától, de most az én egyetlen kis apucim megkivétek a sok mondani házmunkától. Hát amit tőlem telik, én azt megteszem. Nincs még egy ilyen jó és aranyos és kedves és jól való apucika, mucika félesek, az én egyetlen lábam. Azt nem kaptam, azért, hogyha már beoszolják, hogy olyan hozzá, mert aki vasalni is.